estét kívánok! 12 forduló zajlott le az EBL-ben, az osztrák bázisú Ékorong Ligában, tehát egyelőre még az alapszakasz felénél sem tartunk, de azért már bizonyos erővonalak kirajzolódnak, és hát ami minket legjobban érdekel, természetesen láttuk erényeit, hibáit is, gyengéit is a Fehérvár AV19-nek, amelynek esélyeiről mindig egy kicsit így vakon tapogatózva beszélünk a szezon előtt. Aztán lehet, hogy sokkal közelebb most sem vagyunk az igazsághoz. A csapat 5 győzelemmel, 7 vereséggel áll, ezek közt persze voltak hosszabbításos győzelmek, vereségek is, tehát úgy nagyjából közel van egy 50%-os teljesítményhez. Más kérdés, hogy az utóbbi hetek nem sikerültek igazán jól, tehát eddig a szezon inkább úgy nézett ki, hogy egy jó rajtot követett, egy gyengé folytatás. De ezzel együtt azt gondolom, hogy még a legavatottabb szakértők és a csapat körül élők sem mernének most nagy esküt letenni arra, hogy lesz majd a kimenetel ennek a bizonyos alapszakasznak, de rögtön meg is kérdezhetjük az egyik legilletékesebbet, hiszen itt van velünk Szélig Viktor, a Fehérvár AV19 menedzsere, akit sok szeretettel köszöntök a stúdióban. Szerusz. Szóval amikor néhány héttel, most már az jó pár héttel ezelőtt még így próbálgattuk latolgatni az esélyeket, nyilván nem nagyon volt támpont, de mondjuk a saját elvárásaitokhoz képest jelenleg hogyan ítéled meg a csapat teljesítményét eddig a szezonban? Hát hogyha egy hónappal ezelőtt beszélgetünk itt a startot, tehát az nehéz, ahogy mondod, általános következtetéseket most levonni, hiszen jól kezdődött a szezon, úgy gondolom, egy kicsit jobban is, mint amire talán számítottunk, majd utána egy kicsit rosszabbul folytatódott, mint amire számítottunk. Kell még azért egy kis idő, hogy látszon az, hogy ez a csapat igazából mire képes. Gondolom, hogy láttuk a csapatnak a jobbik arcát, meg a kevésbé jó arcát. Vannak olyan dolgok, amik már most jól működnek, én úgy gondolom, és olyan dolgok, amiken pedig bőven van mit változtatni, javítani. Összességében mondom, azért úgy gondolom, hogy tartalék még van mindenféle helyzetben és pozícióban ebben a társaságban. Tényleg nagyon sok van még hátra, de én azt gondolom, mégis mostantól folyamatosan az fog menni, hogy majd nézzük, hogy a bizonyos áhított pozíciókhoz képest, hogy áll a csapat, mert abban azért nem reménykedem, hogy annyira föl rakétázik, hogy ne legyen gondunk, nem tudom, egy 5-6 fordulóval a vége előtt, abban pedig nagyon bízom, hogy az ellenkező véglet sem lesz. És hát megszokhattuk az elmúlt években, és ez megy, hogy azt nézzük, hogy éppen hány pontra van mondjuk a 6. helytől, vagy hány pont biztosítéka van még a hátrább lévőkhöz képest. Most úgy néz ki a helyzet, hogy egyetlen pont választ el minket mondjuk az 5. vagy 6. azt hiszem, tehát amelyik ugye még biztos rájátszást érne. Ugyanakkor 2-vel mögöttünk már a tabella alja van, tehát úgy igazából ezt is nehéz megítélni, hogy most akkor a félig tele vagy félig üres poharat nézzük. Gondolom a menedzsmentek, a szakvezetésnek és a játékosoknak is nagyon optimistán kell hozzáállni ilyenkor a folytatáshoz. Mindenképpen most azért, tehát mi tabellán elfoglalt helyünk az, amikor az alapszakaszt lefújták, akkor fontos, illetve amikor középszakasznak vége van, akkor fontos. Az elején is azt hangsúlyoztam, hogy az lenne a fontos. Tudtuk nagyon jól, hogy nem fogunk tudni minden meccset megnyerni. Tudtuk, hogy lesznek majd hullámvölgyei ennek a csapatnak, hogy ezek a hullámvölgyek, ezek minél rövidebbek legyenek. Ha pont talansági sorozat van, az lehetőleg minél hamarabb fejeződjön be, mert mondom, minden csapat végigmegy ezen ebben a ligában. Ugye nem győzzük elégszer hangsúlyozni, ha csak megnézzük a tavalyi szezont, hogyan alakult. Ugye a november és a december utolsó játszotta a végén a döntőt az EBL bajnokságban is. Ugye a Bolzano, aki az alsóházban pont velünk kardoskodott azért, hogy kijut a rájátszásba, tudta magasba emelni a serleget a végén, tehát ezért mondom, hogy majd az alapszakasz végén és a középszakasz végén fontos az, hogy a csapat hányadik helyen áll, most inkább az a fontos, hogy milyen tendenciák vannak, és miben tudunk előre lépni tulajdonképpen mérkőzésről mérkőzésre, hogyan tud a csapat egyre és egyre jobb lenni. Ez fontosan most szerintem. Bizonyos tendenciák nyilván ezzel együtt már látszanak, hiszen a Volán jelen pillanatban az 5. legtöbb gólt üti a mezőnyben, ezzel a pozícióval, hogyha mondjuk a helyezésben is egy lenne, nyilván boldogan kiegyeznénk.
ugyanakkor a legtöbbet kapja, ami meg hát nyilván nagyon nem jó. Na most a jó részét nézve a dolognak, tavaly azért hiányoltuk rendesen a gólokat a csapatból, az ütött gólokat, hiszen rengeteg meccs ment le egy-két vagy akár nulla lőtt góllal. E tekintetben azért van előrelépés. Mindenképpen, ugye egy gólról és egy győzelemről voltunk, vagy egy győzelemre voltunk attól, hogy a rájátszásba bejussunk. Neképpen olyan csapatot szerettünk volna összerakni, aki a támadásokban sokkal veszélyesebb az ellenfél kapujára. Ugye maradt Kerút kapus, aki tavaly a legjobb védési százalékkal vétette észre magát ebben a ligában. És azért volt egy kis kicserődés, én úgy gondolom, hogy azért sokkal mobilabb, sokkal gyorsabb és offenzívebb csapatunk van, mint a tavalyi szezonban. Ez mutatja az is, amit mondtál, hogy az ötödik legtöbb gólt sikerült elérni. Viszont az nagyon fontos, hogy azt ne felejtsük el, hogy ahhoz, hogy hosszabb távon is eredményes tudjon lenni ez a társaság, hiszen a támadások, a góllövés az van, hogy megy, és akkor tényleg sikerül mondjuk 5 gólt is lőni egy meccsen, de előfordul, hogy nem, és az a fontos, hogy azokat a mérkőzéseket is tudjuk megnyerni, vagy esélyünk legyen megnyerni, hogyha ilyen sok gólt kapunk, és kapott góloknál azért kiemelném az ember hátrányos védekezést, ami nagyon nem sikerült még egyelőre összerakni, vagy nem olyan eredményes, mint ahogy szerettük volna. Ezekben nagyon sokat kell majd még a következő meccsekre javulnunk. Beszélünk erről, közben az jutott eszembe, hogy tehát lehet jó is és rossz is az, hogyha mondjuk az egyéni statisztikákat megnézzük jelenleg az Ebelben, akkor nem lát sok Fejérvár itt az ember ott az élmezőnyben. Tavaly az egyértelműen rossz volt, hiszen tényleg hiányzott mondjuk egy góllövő. Az idén, mintha az lenne a helyzet, hogy olyan játékos továbbra sincs, aki egymaga termelni a pontokat, viszont nagyon szépen eloszlanak. Hát ez a sok lőtt gól, ez nyilván azt jelenti, hogy többen is gólképesek. Ilyen szempontból mondhatjuk, hogy az erősítések beváltak? Terv volt mindenképpen az, hogy ne egy soros csapat legyünk, tehát ne az legyen, hogy egy-két embernek a teljesítményén múljon az, hogy sikerül-e betalálni az ellenfelek kapujába, vagy nem, hanem legyen legalább három olyan támadó szekció, aki veszélyes tud lenni az ellenfél kapujára. Én örülnék neki, hogyha a szezon végén jól szerepelne a csapat, de senki nem lenne tőlünk a legjobb 10-be, mert eloszlanak ezek a dolgok. Én úgy gondolom, hogy az lenne az egészséges, és az lenne a legjobb, hogyha tényleg mindenki ki tudná venni a részét. Mondom, először is a védekezésben, hiszen az egy nagyon fontos dolog, hogy az jól működjön, de utána a támadásokban is, és a gólszerzésben is. Az, hogy most ilyen termelékeny a csapat, hogy úgy mondjam, ez igazából az egyéni kvalitásokon múlik, vagy esetleg úgy sikerült igazolni, hogy tényleg több most a pontszerző ember, vagy pedig játékban változtatott valamit a mester, ugye Anu Jervenpe teljes szezonja ez most, nyilván volt beleszólása a keret kialakításába, az, hogy mit akar játszani a csapattal, gondolom nem boldog a sok kapott góllal, viszont azért jelezhet valamiféle paradigmaváltást, hogyha volán egy jól támadó, sok gólos csapat lesz. Úgy gondolom, hogy már alapesetben ugye van 3 ebben szinten is, én úgy gondolom, hogy jó centerünk, és az edzőnek azért egy kicsit több a variálási lehetősége. Többen is vagyunk játékosok, tehát több játékos is van, mint ahány benevezhető egy mérkőzésre, ezzel szerettünk volna egy kis konkurenciát, egy kis versenyt teremteni a játékosok között. És még egy olyan pont is van, hogy szerintem több a kreatív játékosunk is, mint tavaly vagy tavaly előtt. A védelemben a másik oldalon viszont azért vannak fiatal srácok, tehát nekik meg azért nem feltétlenül biztos, hogy azonnal jön az, hogy hiba nélkül mondjuk le tudnak hozni egy mérkőzést, de nem bontanám ezt így nagyon szét hátvédekre meg csatárokra, hiszen az egész ötös, tehát a sor támad, és az egész sor védekezik, az egy dolog, hogy egy kicsit fiatalabbak a hátvédek, azért nem feltétlenül biztos, hogy csak azért kapunk gólt, mert ők ott bármilyen hibát követnek el, tehát ez egy teljes egységes dolog oda-vissza a kapussal kiegészülve. És hogyha mondjuk azt kérdezem, hogy van-e akivel egyértelműen elégedett vagy, akár a fiatal játékosok közül, akár az új igazolások, külföldiek, magyarok közül, akkor kit mondanál? Én azt mondom, hogy ehhez még azért korán van egy picit, hogy bárkit kiemeljünk, vagy bárkinek a teljesítményével ne legyünk elégedettek. Én szerintem mindenkiben még ennél több van. Tehát csapatszinten szeretem ezt inkább nézni. Ugye nem az én
agyszüleményem az, hogy egy győztes csapatban mindenki győztes, egy vesztes csapatban pedig mindenki vesztes. Tehát én annak örülnék, hogyha ha olyan társaságot láthatna itt a lelkesfehérvári publikum, vagy hogyha idegenbe mennek, akkor az a publikum annak a része, aki hál' Istennek azért elég sok helyre elkíséri őket, akik csapatként együtt a csapat sikeréért tudnak majd játszani. Nem kikerülve a kérdést, vannak olyan játékosok, akik elmaradnak egy kicsit a tavalyi szereplésüktől, de ahogy az elején említette, 12 forduló ment le a bajnokságból, tehát én úgy gondolom, hogy kicsit ráérünk majd még ezzel. Lehetőségeink vannak, ha úgy adódik, a menedzsment is figyeli, természetesen az edzői stábnak ez a dolga, az eseményeket, hogyha bármilyen változtatásra esetleg szükség van a csapatjátékos keretében, akkor azt megpróbáljuk meg is tenni majd. Hát nem is gondolom én sem, és nem is ezért kérdeztem, hogy itt most játékos cserékről beszélgessünk, nyilván ennek még nem most van itt az ideje. Viszont említetted Karutot, aki gyakorlatilag az egyik első döntés volt, ugye, és a tavalyi teljesítmény alapján teljes joggal, hogy őt megtartottátok. Ezzel viszont elég egyértelműen amellett tette le a voksát a menedzsment, hogy ő lesz a Fehérvár kapusa. Na most itt voltak azért 9 meg 7 gólos meccsek, amikor mindig felmerül nyilván, hogy ez egy nem jó egy kapusnak. Most mennyire látod akutnak a kapus helyzetet, nem amiatt értelemszerű, hogy Karut ne lenne jó, vagy ne lenne alapember, hanem hogy azért most nincs az, ami itt hosszú éveken keresztül volt, hogy a hasonló vagy egyenlő képességű tartalék áll mögötte. Hát hoztunk egy döntést a szezon elején, ugye nem mi vagyunk az egyetlen csapat itt az EBL-ben, aki hasonló felállással kísérletezik, ugye a Bécs, aki jelen pillanatban veretlenül vezeti a tabellát, vagy a Linz korábban, akik egy első számú kapussal mennek, majd egy tehetséges, fiatalabb második számú kapussal. Meglátjuk majd, mondom, folyamatosan nézzük és elemezzük a helyzetet, hogy hogyan és miként lehet ezt az egész dolgot jobban csinálni. Biztos vagyok benne, hogy ez egy megerőltető dolog egy kapus számára, de mondom, azért is döntöttünk így, hogy Kerutot szeretnék itt tartani első számú kapusként, mert tavaly bebizonyította, hogy tud ennek a ligának az egyik legjobb kapusa lenni. Továbbra is hiszek benne, hogy belőle továbbra is lehet a legjobb kapus. Persze ehhez szükség van arra is, hogy a csapat is segítse, mert akkor tud ő is segíteni a csapatnak oda-vissza. Az biztos, hogy azért tavaly nem kaptunk meg mindig olyan gólokat, mint most, de nem feltétlenül csak rajta múlik az, hogy tényleg ilyen sok gólos meccseket játszunk. Hanem például az ember hátrányos védekezésen, ahogy korábban említetted, sok a kiállítás a mérkőzéseinken. Nyilván ez mind belejátszik abból, hogy sok a gól is, illetve hogy itt voltak azért nagyobb arányú vagy sok kapott gólos vereségek. Ez mennyire téma köztetek, amikor mondjuk összeül a menedzsment a szakvezetéssel értékelni egy hétnek vagy egy időszaknak a teljesítményét, mert nyilván egy kiállítás a hokiban az sokszor fegyelmezetlenség, sokszor felesleges dolgok következménye, és hát hogyha ez ilyen akuttá válik, és mondjuk a csapat nem tudja szakmailag ezt kezelni, akkor az azért hosszabb távon probléma. Hát igen, a modern jégkorongban nagyon fontos az, hogy a speciális játékhelyzetekben, ugye ember előnyben, ember hátrányban milyen számokat tud a csapat hozni, milyen százalékokat tud produkálni. Az ember előnye az viszonylag jól működik. Ez is egy olyan dolog, nem lehet minden ember előnyből gólt lőni. Mi a fontosabb az ember előnyökben? Az, hogy legyen valami momentum, valami történjen, sikerüljön beszorítani az ellenfelet, legyenek helyzetek. Egy ember hátrányban meg egyértelműen akkor hatékony, ha sikerül ezeket a dolgokat megakadályozni. Gondolom nem hiányzik ehhez sok, tehát egy-két jókor jött blokk, ahhoz, hogy ember hátrányban egy csapat jól szerepeljen, ahhoz nem kellnek technikás nagy talentumok, hanem ahhoz szív kell meg egy kis férfiasság, hogy ez a dolog működjön. Biztos vagyok benne, hogy sikerülni fog majd ezt egy kicsit szorosabbá húzni, de mindenkinek ott egy kicsit a helyén kell legyen a szíve. Akkor tudnak majd a kapusnak is ebben egy kicsit jobban többet segíteni. Különösen kiugró volt az utolsó mérkőzésen az Salzburg ellen, ahol 7-szer játszhatott embereinkben az Salzburg, és ebből 6-ot be is lőtt. Olyan érdekes számok megé nézünk, a meccset 2-1-re megnyertük 5-5 ellen, közben pedig 7-4-re kikaptunk a mérkőzésen. Tehát ezért biztos vagyok benne, hogy az edzői stábnál is nagyon sok időt és energiát fognak erre folytani. Egyébként
az ember hátrányokat soha nem gyakorolta a csapat ennyit, mint most. Lehet, hogy az a probléma, hogy kicsit el kéne felejteni, hát akkor majd jobban fog működni. Természetesen bemenni. Egy eszembe jutott azért a régi kép, nálad autentikusan kevesen beszélnek erről, hiszen többször a véredet adtad játékos korodban a válogatott mezben is egy-egy blokkolásnál, egy-egy ember hátrányban. Jó, maradva egy kicsit ennél a témánál, most így jelképesen leveszem ezt a szemüveget, és fölteszek egy szurkolóit, mert szerintem sokan várják, hogy megkérdezzem, hogy ha már hétszer játszik ember előnyben egy Salzburg, de azért más mérkőzés is volt, akkor a játékvezetők ténykedése mekkora súlyjal esett egy-két esetben alatba. Bennem fölmerült az is, hogy nem kezdtünk-e túl jól ahhoz, hogy egy kicsit oda figyeljenek ránk, hiszen azért a Volán el lett könyvelve egy kellemes, mindenki számára megfelelő ellenfélnek, amelyre úgy nem esett már nagy súly, de az elején azért olyan oroszlán körmöket mutogattunk, hogy lehet, hogy hirtelen ellenfél számba vettek minket. Egy picit másképp látom ezt a helyzetet. Annak idején sem nagyon szerettem, amikor még a játékos oldalon voltam, nagyon a bírókkal foglalkozni, hiszen előfordul, hogy tévednek a játékvezetők, ide is, oda is. Csak egy példa, mondjuk az Neumanni meccsen, amikor nem találtunk be a kapuba, de gólt ítéltek, akkor viszonylag kevesen bíroztak Székesfehérváron, de tényleg most nem kikerülve a kérdést, igen, hát ők is emberek, nekik is vannak rosszabb mérkőzéseik, meg jobb mérkőzéseik, van, amikor a javunkra tévednek, van, amikor meg a kárunkra tévednek, igen, talán egy picit több volt a minket sújtó ítélet ezen a mérkőzésen, amit mi a liga fele jeleztünk is. Újból már nem lehet ezt a mérkőzést játszani, tehát sokszor igen, sajnos van olyan, hogy nem csak az ellenfélnél kell jobbaknak lennünk, hanem előfordul az, hogy még a játékvezetői négyesnél is egy kicsit jobbnak kell, hogy bizonyuljunk, de nem gondolom, hogy ebből bármilyen tendencia is lenne, vagy minket amiatt sújtanának, mert jól kezdtük a szezon. Jó, hát azért mondom, hogy ez csak egy szurkolói szemüvegen keresztül néztem ezt a dolgot. Visszatérve a fiatalokra, minden szezonban külön tét, és nyilván a szurkolók által is várt jelenség, hogy feltűnjön valaki, akire akkor kezdünk odafigyelni, akár a védelemben, akár a csatársorban, és hát ugye van egy olyan felépítés ennek a klubnak, hogy akár jöhetnek is fel tehetséges fiatalok. Ehhez is kevés telt még el ebből az idényből, közben ugye a Titánok párhuzamosan helyt állnak az Erste Ligában. De látod-e az esélyét, hogy idén is lesz olyan, vagy lesznek olyan játékosok, akik jóval több lehetőséget kapnak a korábbinál? Ugye említettem azt, hogy több játékos van most az Ebel keretben, mint ahány hely van, tehát előfordulhat majd az, hogy játékosok viszonylag kevesebbet játszanak az Ebelbe, és többet a Titánba, itt igazából az a fontos, azt tartom nagyon fontosnak, hogy minden játékosnak akkor is ott kell játszania, amire készen van már. Tehát várhatjuk mi azt, hogy a fiatalok majd ajtóstúl rontanak a házba. Viszonylag ritkán történnek meg ilyen dolgok. Egy, kettő, hogy azért az Ebel mindig is kiemeljük, hogy nem egy utánpótlás fejlesztő liga, hanem itt igen, pontokat és győzelmeket és eredményeket vár mindenki. Persze szeretnék látni a szurkolóink is például, és a maga a klub is azt, hogy egyre több fiatal, mondjuk fehérvári nevelés egyre nagyobb szeletet hasít ki mondjuk ebből a tortából. Hál' Istennek azért történnek ilyen dolgok is, ugye ebben az évben is figyeljük azt, hogy a fiatal játékosaink mennyit játszanak. Ugye Szabó Pál Krisztián volt az, aki korábban is már szóhoz jutott, de inkább epizód szerepben. Én úgy gondolom, hogy most, amikor egy kicsit nagyobb feladatokat kapott, akkor nagyon szépen helyt állt. Szabó Dani, aki egy fix hátvédén nőtte ki magát, ugye a teljesítmény alapján a Stipsic Bence, aki ugye nem fehérvári nevelés, de már a második éve itt játszik nálunk, ő meg szerintem a hátvédek közül szinte a legtöbb jégidőt tölti, úgyhogy 22 éves. Tehát vannak fiatal magyar játékosok, akik sokat játszanak, de mondom, nekik is ugyanúgy meg kell harcolni a helyért, hogyha ők szeretnének pozíciót és jégidőt, azért mert aki fiatal és fehérvári, azért nem feltétlenül fogjuk beküldeni az Ebel csapatban, mert az elsődleges az Ebel csapatban az, hogy eredményesen szerepeljen a gárda.
Az egész mezőnyt elnézve gyakorlatilag a két végén a tabellának látunk ugye két jelentős, lehet így mondani, kivételt. Most a sors érdekessége, hogy pont ellenük fogunk játszani ezen a héten, hiszen először ugye az Noimo, aztán pedig amelyik tényleg messze a legkevesebb ponttal rendelkezik, és aztán az által is említett Veretle lista vezető, a Vienna Capitals érkezik. A kettő között, bár ezt mindig elmondják az Eberre, de tényleg az idén, mintha még egységesebb lenne a massza. Tehát ott, ahol nyilván a tavalyi rajtját nem ismétli meg a Bolzano, az Salzburg ellenben rossz rajt után kapaszkodik, a mindig masszív Linz, Graz, stb. Tehát, hogy gyakorlatilag jósolhatatlan, hogy kiknek van itt esélyük a legjobb pozíciókra. Hát ugye megint egy példa, hogy ugye játszottunk most Bolzano-Salzburg párosra, ugye tavaly két döntőssel a mostani Bajnokok Ligája továbbjutókkal a hétvégén. Bolzano nagyon meggyőző teljesítménnyel legyőzött itt minket, majd utána elmentek Zágrába és kikaptak 2-1-re a következő nap. Tényleg megjósolhatatlan az, hogy mi lesz itt a következő fordulók után, hogy fog kinézni a tábla és ki hányadik helyen lesz. Biztos vagyok benne, hogy a Bécs nem fog mindig ponttal vagy pontokkal távozni mindenhonnan, vagy tartani otthon azokat a pontokat, és abban is biztos vagyok, hogy az Noimo is össze fogja szedni magát, de pont ez a szép ebben a ligában, és ez a nehéz ebben a ligában, hogy annyira kiegyenlített itt a bármi történet, ugye három pontos rendszerbe, ha az embernek vagy a csapatnak összejön egy jobb sorozat, akkor már is előrébb van, egy kicsit megnyugodhat, vagy hogyha pár meccsen nem sikerül pontot szerezni, akkor annyira megcsúszhat a tabellán, hogy akkor esetleg elkezdhet aggódni, de még egyszer mondom, tehát fontos dolog az, hogy hol áll a csapat, majd igazán fontos az a végén lesz majd, hogy mi lesz, hogy lesz. Igen, itt ezen a hétvégén szeretnénk pontokat szerezni, mert mondom, jó lenne, hogyha ez a negatív sorozatunk ez megszakadna, vagy ezek a hullámvölgyek, ezek minél rövidebbek lennének. Jó, és a végén egy kicsit az idei szezontól, az idei csapattól elszakadva egy általánosabb kérdés, ugye a Fejvár AV19 új útra lépett, tudjuk, hogy most már azért nem kezdő lépések ezek az önálló klub életében. Neked is a második éved menedzserként a csapat élén. Mennyire vagy mindazzal elégedett, ami történik a klubbal, amit létrehoztok, ami megújul? Látunk azért, az, aki nagyon figyeli a klubot, abszolút, de aki csak esetleg távolról, az is láthat mindig valamiféle törekvés megújulásra, most tényleg a közvetítésekre, akár a kommunikációra, szurkolókkal való kapcsolattartásra. Ezekre a dolgokra mennyire tudatosan figyeltek oda, milyen súllyal esik a latba, és mennyire vagy elégedett azzal, ahogy ez a klub mondjuk a te itteni tevékenységed óta fejlődik? Úgy gondolom, hogy korábban is, meg most is az a cél, hogy próbáljunk meg mindenféle szinten egy kicsit följebb lépni, mindent egy picit jobban csinálni. Ami meg eddig is jól működött, azt megpróbáljuk meg azon a szinten tartani. Mindent lehet mindig jobban csinálni, tehát van ez a fajta látásmód is, hogyha az ember akkor van bajba a sportban, valószínű, hogy ez így is van. Tehát amikor az ember nagyon elégedett magával, akkor vannak itt problémák. Mindig van valami új, valami más. Ugye, hál' Istennek most megint téma volt az új csarnok, ami egy nagyon nagy lépés lenne, úgy gondolom a klubnak, de elsősorban is a legfontosabb, tehát itt a kommunikációtól kezdve mindenen át azért az a sport teljesítménye, nagyon örülnék neki, hogyha azzal sikerülne egy kicsit fölhívni magunkra a figyelmet, hogy érdekes hokit játszik, ez a csapat jó játékosok alkotják, és a szezon végén eredményesek is, tehát bármilyen jól becsomagolhatjuk ezt az egészet, azért mégiscsak a sport eredmény adja el a klubot meg a csapatot. Hát érdekességben szerintem eddig sem volt hiány, azért aki jó szórakoztató és eseménydús hokit akar látni, az a Fehérvár meccsei megtalálta ebben a szezonban. Hát bízom benne, hogy tényleg az eredmények is párosulnak ehhez, mert az úgy valóban tökéletes elej lenne. Köszönöm szépen, hogy itt voltál, és akkor sok sikert még a továbbiakhoz, biztos, hogy beszélünk még a szezon során. Köszönöm szépen, hogy itt lehettem, szervusz, viszontlátásra. Köszönjük a figyelmet a kedves nézőknek, és szurkoljanak a csapatnak, hiszen például ezen a héten ugye majd vasárnap tényleg a listavezető Capitals érkezik, egy igazi nagy skalp lenne azt hiszem megszerezni. Meglátjuk, sikerül-e, viszontlátásra.